Na sziasztok, megint itt vagyunk. Ez vagyok én, akit itt láttok a képen. Most ezt fogjátok látni, most csak a hangomat adom hozzá. Nemrég fedeztem föl fürdés közben, hogy tudok Forma 1-es hangot utánozni. Tehát ez a Forma 1-es hang ez olyan, hogy állsz a lelátón, vagy ülsz, és amikor elhúz előtted a Forma 1-es autó. Tehát mutatnám is milyen. Amikor közelít, és amikor ott van, és amikor elhúz. Szépen kiszebb-fejezve. Tehát amikor közelít. Na, ilyen nagy Forma 1-es hang. Nem tudom, ha akartak, akkor még másfajta Ferrari, Trabant, Simpson motorokat is tudok, de most csak ilyenek.